Sziasztok! Pár napja kiraktam egy képet Instagramra, ami alatt megkértelek titeket, hogy tegyetek fel kérdéseket egy kérdések és válaszok videóhoz. Őszintén szóval nagyon izgultam, hogy nem is fognak kérdések érkezni, vagy esetleg nagyon kevés, viszont rengeteg érkezett, tényleg annyi, amennyit meg sem tudok válaszolni ebben a videóban. Viszont aki kimarad, az se aggódjon, ugyanis biztos, hogy lesz majd a későbbiekben is ilyen kérdések és válaszok videó, ahol a kimaradt kérdéseket, valamint újabbakat is megválaszolunk. Ebben a videóban pedig, ugye csak egyedül vagyok, ezért főleg azokat a kérdéseket válaszolom meg, amik hozzám szóltak, vagy amik úgy általánosságban érthetők. Próbálok minél többet megválaszolni, mert tudom, hogy ezek tényleg érdekelnek titeket, úgyhogy kezdjük is. Első kérdés. Hogyan osztátok be, hogy mikor kicsináljon videót? Előre el vannak tervezve, vagy akinek pont kedve van? Nos, igyekszünk mindig hetente csinálni videót, ami többé-kevésbé sikerülne is szokott. Beosztjuk úgy, hogy felváltva legyenek, de igazából ez sem mindig jön össze, attól függően, hogy kinek hogy jön ki az idejéből, mert nagyon sok egyéb dolgunk is szokott lenni. Amikor tudunk, akkor csinálunk közös videókat, akár egy nap többet is, de egyébként pedig úgy nagyjából ez be van osztva. Néztek magyar youtubosokat? Néztek magyar youtubosokat? Ha igen, kiket? Nos, én leginkább Halloween hírügynökséget szoktam nézni, és Dancsó Pétert. Az ilyen szépség kategóriás youtubosok közül pedig leginkább Annát és Fruzsit. Egyébként nem annyira van sajnos időm YouTube videókat nézni, úgyhogy már tőlük is eléggé le vagyok maradva, úgymond, szóval a legújabb videóikról. De talán ők azok, akiket leginkább szoktam nézni. Mi ihletett titeket a videózáshoz? Nos, természetesen más videósok. Én, nekem az első youtubos, akit elkezdtem nézni, az Bethany volt. Talán ismerik néhányan, ő egy amerikai youtubos lány, és talán nem is vagyok benne biztos, de talán ő volt az első jelleg híresebb. A lényeg az, hogy én őt ismertem meg először, és nagyon megtetszett, amit csinált, és úgy indult, hogy akkor én is szerettem volna. Linának is megmutattam, neki is tetszett, és akkor gondoltuk, hogy elkezdjük ezt az egészet. Leginkább a blogra akartunk koncentrálni, és néha videózni, de aztán ez megfordult, és most már inkább a blogot szoktuk hanyagolni, és a videózásra koncentrálunk jobban. Mi a terved, vagy tervetek középiskola után? Hát remélem, hogy felvesznek egy egyetemre majd, vagy főiskolára. Igazából nekem még van hátra, nem az utolsó évem, szóval még van hátra másfél évem. De egyelőre még azt is el kéne dönteni, hogy hova szeretnék menni tovább tanulni, még sajnos ezt sem tudom, néha el szoktam menni nyílt napokra, jó, igazából csak egy nyílt napon voltam, de az már annak számít, és egyelőre mindenfelé nyitott vagyok, úgyhogy ezt még majd ráérek eldönteni. Mi az a dolog? Ez jó. Mi az a dolog, amit megtennél, ha büntetlenül megúsznád? Nos, ezen már gondolkoztam is, és egyértelműen hazavinnék minden ruhát, ami megtetszik egy boltból, vagy akár több boltból is. Ez nyilván nem csak az én egyik nagy álmom, hogy büntetlenül megúszással, de tényleg nagyon szeretek ruhákat vásárolni, és új ruhákat hordani, és ezeket a dolgokat. Úgyhogy, hogyha nem büntetnének meg, ha kirabolok egy ruhaboltot, akkor biztos, hogy kirabolnám. Kik a kedvenc külföldi videósaid? A kedvenceim ez a, hát úgymond az angol csapat, mert többen vannak és nagyon-nagyon sok közös videókat is csinálnak, úgyhogy nem is tudnék külön-külön megemlíteni párat közülük. Persze Zoella a kedvencem, de az összes barátnője és barátja beletartozik abba a körbe, akiket nagyon szeretek nézni. Voltatok-e már OVS-en? Ha még nem, szeretnétek egyszer elmenni? Nem voltunk még OVS-en, tavaly mehettünk volna, mármint hogy hallottuk, hogy lesz, persze nem tudtuk, hogy lehet oda eljutni, és igazából nem is lett volna jó sajnos nekünk az időpont. Viszont most az a helyzet, hogy nagyjából egy vagy másfél hónapja rájöttem, hogy YouTube-on is lehet üzeneteket küldeni a másiknak, és nekünk is jött egy csomó olyan üzenetünk, amit nem is láttunk még. Elég sok külföldi is volt, meg nem tudom, furcsák is voltak közöttük. Szerintem a YouTube egyből berakta őket a spamek közé,
És akkor láttam, hogy volt egy meghívás erre az OVS-re. Úgyhogy, hát igen, válaszoltunk is nekik egy fél évvel később, hogy sajnos erről lecsúsztunk, mert csak most vettük észre, hogy küldtek nekünk egyáltalán ilyen értesítést, vagy meghívást, hogy mehetünk. Viszont remélem, hogy jövőre össze fog jönni, és mostantól majd sűrűbben nézzük ezt a YouTube-os levelezős dolgot is. Következő, hogy mióta vagyunk barátnők, és voltunk-e már együtt külföldön. Hát barátnők mióta is vagyunk. Igazából már ismertük egymást régebb óta, de barátnők olyan 2011-12 körül lettünk, és külföldön pedig, hát nem is tudom, Erdélyben voltunk egyszer együtt, amikor Csíksomjóra mentünk, de egyébként nem annyira rémlik sajnos. Melyik a kedvenc országotok? Nekem a kedvenc országom... nincs. Mi a kedvenc zenéd vagy zenéitek? Nos, nekem nincsen egy kedvenc zeném, szerintem senkinek nincsen egy kedvenc zenéje. Nagyon-nagyon sok kedvenc zeném van, vagy olyanok, amiket szeretek hallgatni, egyébként pedig elég hamar is megunom a kedvenc zenéimet, úgyhogy ezek olyan hetente váltakoznak. De hogyha érdekel titeket, hogy milyen zenéket hallgatunk, akkor megnézhetitek a lejátszási listáinkat, ugyanis minden évszakra, hát igen, igen, ugye vannak a nyári kedvencek, őszi kedvencek, téli kedvencek, tavaszi kedvencek, és akkor mindegyikhez csináltunk egy ilyen lejátszási listát a kedvenc zenéinkkel. Nekem pedig van Spotify-om is, ahol bekövethettek engem, a nevemet itt látjátok, nem akarom kiejteni, és ott is vannak lejátszási listáim, igazából ott havonta, szóval minden hónapban csinálok egy újat, és rápakolom az összes zenét, ami megtetszik nekem. Hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy mit szeretek hallgatni, akkor mindenképpen... Szóval, hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy milyen zenéket szeretek hallgatni, akkor ott meghallgathatjátok. Melyik ad nektek nagyobb önbizalmat? Bukás nélkül végigcsinálni, vagy elesni, de felállni és tovább menni? Hát igazából szerintem nekem nagyobb önbizalmat ad, hogyha nem bukok el. Bár nagyon tisztelem azokat, akik elbuknak és utána fel tudnak állni és ugyanúgy tudják folytatni. Én, hogyha problémába ütközöm, akkor egyből egy kicsit megingok, és már annyira nem is lesz fontos az egész ügy, hogy végigcsináljam. És egyébként is ez egy sokkal jobb érzés akadályok nélkül megcsinálni bármilyen tervemet. Szerinted gáz, ha fiúk is követik munkásságaitokat? Szerintem nem gáz, kedves Dávid, bár a célközönségünk az nem a fiúk, mint ez elég nyilvánvaló szerintem. Az az igazság, hogy elég sok olyan videót csinálunk, ami úgymond unisex, vagyis hát fiúk is és lányok is élvezhetik, szóval nem annyira szoktunk sminkes videókat csinálni, néha vannak hajasak, de például kajákat fiúk is elkészíthetnek, vagy ezeket a kihívásokat végül is ők is megnézhetik, és nekem is elég sok fiú ismerősöm van, akik nézik a videóinkat, úgyhogy szerintem nem mondanám azt, hogy gáz, hogyha mondjuk csak sminkes videók lennének, akkor ez lehet, hogy kicsit furcsa lenne, bár azért jó lesne, hogy még így is néznek minket fiúk, de nem tartom gáznak egyáltalán. Mit szeretnél majd dolgozni? Nos, mint említettem, még azt sem tudom, hogy milyen egyetemre menjek, úgyhogy azt sem nagyon találtam még ki, hogy mit dolgozzak. Igazából nagyon érdekelnek a kreatív dolgok, amikhez rajzolás kell, vagy akármi alkotása része. Gondolkoztam építész vagy belső építész munkakörön, úgymond, bár az lehet, hogy nekem túl matekos lenne és túl ilyen precízen rajzolós. Igazából még egyelőre tényleg nem találtam ki, de mindenképp olyat szeretnék, amihez kreativitás kell, és ami mindig tartogat kihívásokat. Milyen állatot szerettél volna mindig is? Tigrist. Mindig is akartam egy tigrist, amióta megnéztem az Aladdin rajzfilmet, mert ott a Jászminnak volt egy tigrise, és annyira megtetszett, hogy van egy nagy puha állata, aki még meg is tudja őt védeni, hogy mindig is az volt az álmom, hogy lesz egyszer egy tigrisem. Már láttam is olyan videót, azt hiszem Facebookon,
hogy valaki tart otthon a házában egy tigrist, de hát nyilván nehezen elképzelhető, hogy én el tudjak tartani egy tigrist, és nem is annyira biztonságos valószínűleg, de azért egyszer megsimogatnék egy tigrist, az biztos. Mióta foglalkozol komolyabban a rajzolással? Igazából sose foglalkoztam vele komolyabban, ilyen családban születtem bele, ahol mindenki rajzol és alkot valamit, úgyhogy nem, nagyon sokan mondják, hogy én is örököltem ezt, és végül is lehet benne valami, de azt mondanám, hogy nagyon sok gyakorlás van a mögött, hogy tudok rajzolni. Tudom, hogyha komolyabban szeretnék ezzel foglalkozni az életben, akkor majd el kell járnom rendesen is rajztanfolyamokra, de egyelőre még csak ilyen festősuliba jártam, és talán még ötödikben iskolai kereteken belül ilyen grafika szakkörre. Mi az az öt dolog, amit mindig magadnál tartasz? Telefon, pénztárca, bérlet, kulcs, várjunk. Mindig, hogy elindulok otthonról, akkor ezeket elmondom a fejemben. Telefon, igen, telefon, fülhallgató, pénztárca, bérlet, kulcs. Ez mindig. Ezek nélkül sehova nem megyek. Tehát ezek voltak a válaszaim a feltett kérdéseitekre. Sajnos nem tudtam az összeset megválaszolni, de igyekeztem azért a legfontosabbakat kiválasztani. És hogyha még szeretnétek ilyen videót, akkor akár kommentbe írhatok még nekünk kérdéseket, vagy Instagramra, vagy akár hova tulajdonképpen, mi majd össze fogjuk őket gyűjteni, és hogyha lesz rá alkalmunk, akkor közösen is megválaszoljuk őket. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!